Yeah. Alapvetően, amit a Salzburg akar csinálni a formációban, ugye az egy ilyen 4-4-2 rombusz alakzat, itt ugye a rombusz kijelöltem, és ugye van két támadójuk, ugye Okafor és Adeyemi. És a legnagyobb erénye az az, hogy azokat az ellenfeleket, akik nem megfelelően építik a támadást, itt kijelölném azt a három Sevilla játékost, akik a középpályáért felelősek, illetve Papu Gomezt, hogyha nem megfelelően van struktúrálva a támadás építésed, akkor ebbe belé kényszerítenek olyan labdaadásokba, amit ugye a Salzburg akar. Itt 49-44-nél megállítanám az órát, mert innentől lesz 8 másodperc, hogy gólt rúg a Salzburg. Ugye az az érdekessége, hogy jön Gonzalo Montiltől egy felpassz, ugye itt Lucas Ocampos irányába, és itt ugye Andy Ulmert kiemelném, aki a balhátvéd, és ugye erősen nem a balhátvéd posztjában védekezik, mondjuk így itt hátul, hanem sokkal előrébb, és egyből látja ezt a paszt, és ugye onnantól kezdve, hogy ahogy ő megszerzi, ott, itt van egy nagyjából egy három emberes Salzburg kommandó, akik ezt egyből lefülelhetik, és indulnak majd tovább Adeyemivel. Ilyen itt lehet látni, hogy ahogy megszervi Zeivald, itt majd lesz egy induló Adeyemi, itt Brandon Aronson, akinek lehet passzolni, és Okafor, aki majd a boxot támadja, de innentől kezdve, hogy a Sevillát leindítják, és igazából egy hatalmas területen, ugye még plusz egy beinduló emberrel, a széles mintelő Adeyemivel, középen érkező Noah Okaforral, nagyjából 9 másodperc múlva a hálóban tör ki. Tehát ez a klasszikus, amit ugye a Red Bull csapatok akarnak, hogy ugye a legtöbb gólt abból lehet rúgni, hogy gyors átmenetek a védekezésből a támadásból, és nekik ugye ez az alapfegyverük. Ugye ezt nyilván valamennyire ez a Julian Nagelsmann is ismeri, ugye ennek az egyik lehetséges levédekezési módja az, hogy egy olyan támadási struktúrát alakít ki a labdabirtokló csapat, ahol könnyen tudnak labdát visszaszerezni. Most ez ugye az kell lenne, hogy megfelelő területeken legyenek a Bayern játékosai, tehát nagyjából így berajzolnám azt az öt játékost, akinek mondjuk építenie, illetve az úgynevezett rest defense, tehát a maradék védekezést, a kontrákra védekezését meg kellene csinálni. Ebből azért lehet látni, hogy a jobb szél az betöltetlen, itt ugye van egy ilyen Müller-Lewandowski csoport, akik igazából nehezen megjátszhatóak, és ugye Goretzka van még itt elől, aki nem igazán tudja visszaszerezni majd a labdát, és ugye azt viszont lehet látni, hogy a Barcelona ugye ezt a területet azért elég jól kontrollálja itt ugye négy emberrel, akik ráadásul egy olyan sémában vannak, hogy elég könnyen lehet labdaszerzés után eljutni addig, hogy támadjanak. Ugye Frenkie de Jong ezt meg is teszi, és itt ahogy nem sikerül szerelni, egyből leindulnak, és ebből jön egy olyan kontra, ahol ugye De Jong végig indul vele, és beteszi ugye a másik De Jong elé, ahol Upamecano tisztáz, de ez a szituáció szerintem, amiből végülis ugye nem lesz gól, de ezt mondjuk egy Salzburg ellen szerintem nem lehet így felállni a Bayernnek, hogy ennyire strukturálatlanul és türelmetlenül, mert hogyha megfelelő türelemmel és ugye megvárják azt, amit ugye Guardiola mindig mond, hogy az ember legyen strukturált támadásban, jó pozícióban legyenek a játékosok, akkor ugye nem tudnak megkontrázni. Szerintem ez lesz a meccsnek a kulcsa, hogy képes a Bayern úgy türelmesen építkezni, hogy ne tudják őket megkontrázni.